Sziasztok! Biztosak vagyunk benne, hogy veletek is előfordult már, hogy valamire nagyon kíváncsiak voltatok, gondolunk itt egy híres épületre, vagy bármilyen más látványosságra. Viszont amikor végre eljött a pillanat, hogy a saját szemetekkel lássátok, akkor az valamilyen oknál fogva csalódást okozott, nem olyan volt, mint amire számítottatok. Ebben a videóban 10 ilyen esetet mutatunk be nektek a világ minden pontjáról. Írjátok meg kommentben, hogy mi volt a legszebb látványosság, amit valaha láttatok. Ha újak vagytok a csatornán, akkor mindenképp iratkozzatok fel, ha pedig az első között szeretnétek értesülni az új videókról, akkor kattintsatok a feliratkozás gomb melletti harangikonra is. Kezdődjön akkor az utazás! Kínai nagyfal. Amikor a kínai nagyfalra gondolunk, egy monumentális építményt látunk magunk előtt. Hivatalos hossza 21.196 km, emiatt érthető, hogy rengeteg turistát vonz. Fényképek alapján azt gondolhatjuk róla, hogy ide ellátogatva fantasztikus képeket készíthetünk magunkról. A valóság azonban az, hogy hatalmas a tömeg, amely szinte magával sodorja az embert. Mona Lisa. Ez egy olyan világhírű festmény, mely mindnyájunk számára ismerős. Da Vinci alkotása a párizsi Louvre Múzeumban található, ahol hatalmas tömegen kell átverekednünk magunkat ahhoz, hogy szemügyre vehessük. Az emberek többsége sokkal nagyobbnak feltételezi az alkotást, mint amilyen valójában. A kép magassága 77, szélessége 53 cm. Navajo öböl. Ha rákerestek a világ legszebb strandjaira, akkor ezzel az öböllel a legtöbb listán találkozni fogtok. Ez a strand Görögországban, Zakynthos szigetén található. Hogy mi teszi különlegessé? Beszéljenek helyettünk a képek. Amit viszont a képeslapba illő fotók nem mutatnak meg nekünk, az a hatalmas tömeg és a számos turistahajó, ami egy kicsit ront az élményen. Szabadságszobor. Ha New Yorkra gondolunk, akkor a felhőkarcolók mellett a szabadságszobor is eszünkbe jut, mely kétségkívül a város jelképévé vált. A filmekből úgy tűnhet, hogy a szobor közel van a partokhoz, és rendkívül magas. Nos, egyik sem mondható el róla. Ahhoz, hogy eljussunk a szoborhoz, nagyjából 20 percet kell hajókáznunk. Ami a méretét illeti, a szobor mindössze 43 méter magas, mely a 300 méteres Eiffel toronyhoz képest kifejezetten kicsinek mondható. Velencei gondolák. Velence egy igazán egyedi város, mely legalább annyira elképzelhetetlen gondolák nélkül, mint New York a sárga taxik nélkül. Ezek a kis vízi járművek a taxik helyettesítői, melyekben utazva különleges élményben lehet részünk. Azonban ezt nem úgy kell elképzelni, hogy egyedül hajókázzunk a kis csatornákban, legtöbbször hatalmas a tömeg. Olasz pizza. Ha a pizzára gondolunk, akkor értelemszerűen Olaszországra asszociálunk. Emiatt a legtöbben úgy gondolják, hogy az olasz pizza a legfinomabb. Az emberek hatalmas elvárásokat támasztanak az olasz pizza felé, azonban sokszor csalódottan hagyják el az éttermet első igazi olaszországi pizzájuk elfogyasztása után. Maldív-szigetek. A Maldív-szigetekről a ragyogóan tiszta víz, a fehér homok és a pálmafák jutnak eszünkbe. Egy igazi üdülő paradicsom, melyet csodaszép strandok jellemeznek. Amit a festői képek viszont nem mutatnak nekünk, azok a hatalmas szemétdombok. Síelés. A síelés egy olyan sport, amely fényképekről vagy a tévéképernyőjén keresztül egyszerűnek tűnhet, azonban ez korán sem igaz. Általában, amikor az ember először lécre áll, az is problémát okoz, hogy talpon maradjon. A különböző technikák elsajátítása pedig akár évekbe is beletelhet. Északi fény. Az északi fény látványa igazán lenyűgöző, legalábbis a képek és a videók ezt mutatják. Ahhoz viszont, hogy ezt élőben is megtapasztalhassuk, rendkívül szerencsésnek kell lennünk. Egyesek elmondása szerint a valóságban nem annyira élénkek a színek, mint ahogy azt a képek mutatják. Gízai piramisok. A gízai piramisokat senkinek sem kell bemutatnunk. Sokan azt gondolhatjátok, hogy ezek a piramisok a sivatag közepén találhatóak, viszonylag messze a civilizációtól. Az igazság viszont az, hogy nagyon közel vannak a városhoz, mondhatni fokozatosan egyre közelebb és közelebb került hozzájuk a város határa. Ezzel a lista végére értünk. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel!
Ennyi volt mára, találkozunk a következő videóban. Na sziasztok!